évezredeken át Délkelet-Mexikó és Közép-Amerika osztoztak a maja kultúrán, az emberiség egyik leggazdagabb és legeredetibb kultúráján. A maják fémeszközök és kerék nélkül fenséges városokat építettek. A közeli barlangokban a maják leszármazottai 100 nemzedék óta ugyanazokat az isteneket imádják. Számtalan várost elhagytak a 9. század végén és a 10. század elején. Azóta az esőerdő lett hallgatag őrizője a maják titkainak. Ma ezek a romok a maja nép örökségét jelentik. A kutatók másolatokat készítenek a terepen talált írásokból. Ezeket a másolatokat írásszakértők, nyelvészek és matematikusok elemzik. Vajon mit jelenthetnek ezek a jelek? Megfejtésükkel több száz éve foglalkoznak. Estás muy interesado en nuestro trabajo, ¿verdad? You're very much interested in our work. Yes. ¿Qué tal, Paulino? Mira, precisamente los arqueólogos nos dedicamos a desenterrar el pasado. Principally, we archaeologists are dedicated to digging up the past to solve the mystery of the Maya. Olyan munka ez akár a kirakós játék, amelyen egyszerre többen is dolgoznak. Manapság a mintákat rögtön a terepről küldik el a kutatóknak. We've been studying for more than 100 years. A 19. század elején a dzsungel mélyén lévő városokról szóló legendák bejárták a világot. Olykor felfedezők érkeztek a romokhoz, fantasztikus elméletekkel próbálván magyarázni a létüket. Az elveszett városok meséje vonzotta az észak-amerikai John Lois Stephens-t, egy felfedezőt, aki könyvet írt utazásairól. 1839-ben Stephens szervezett egy expedíciót Közép-Amerikába, a tehetséges művész Frederick Catherwood társaságában. Stephens megírta, milyen tiszteletet érzett indián vezetőik iránt, és hogy meglepte, amit találtak.
Felfedezésük minden részletét papírra vetette. Először egy épülethez értek, ami abban a korban épült, amikor az európaiak még nem hallottak erről a földrészről. Ámulatot és elragadtatást éreztek az építmény szépsége és időállósága láttán. Igazi királyi palotáról volt szó, csodás udvaroktól övezve. A falak és oszlopok díszítése gazdag, olyan gyönyörű faragványokkal és domborművekkel, amikben könnyű volt tetten érni a maják művészi tehetségét. Egy nagyítóüveg segítségével Catherwood sok rajzot készített. A történészek szerint Amerikát vadak lakták, de a vademberek nem emelnek ilyen épületeket. Vademberek nem faragnak így követ. Műveik miatt megérdemlik, hogy Görögország, Egyiptom és Róma mellé kerüljenek. Stephens 1841-ben adta ki könyvét Catherwood illusztrációival, és fontos információkat adott közre a maja városokról. Stephens észrevette a romok természetességét, eredetiségét, és bámulta a városok szépségét. Alfred Maudsley volt az első, aki tudományos szemszögből vizsgálta a maja városokat. Maudsley alaprajzokat és vázlatokat készített. Ezzel megalapozta a későbbi régészeti ásatásokat. Gondosan elemezte a motívumokat, amikkel az épületek falait díszítették. Felkeltették a figyelmét, hogy milyen gyakran fordul elő kígyóábrázolás. A feliratok és vésetek másolata lehetővé tette az íráselemzést.
A fényképezőgép volt Maudsley legfontosabb eszköze. Akkoriban fedezték fel a száraz, zselatinos negatívot, ezáltal addig hozzáférhetetlen helyeken is fényképezhettek. Maudsley fényképei felbecsülhetetlen értékűek. Ma is használják őket elveszettnek hitt tárgyak feltárásában és megőrzésében, amiket az erózió, a vandalizmus és a rablás eltüntetett. Maudsley fotóin jól látható a kőbe faragott művek részletgazdagsága. Sokáig azt hitték, hogy a képeken istenek és papok vannak, és a feliratok a naptárra korlátozódnak. Csak később derült ki tényleges jelentésük. Némelyik kép szerepelt a kódexeknek nevezett maja könyvekben. Ezek közül csak 4 darab maradt fenn. A régészek a megtalált töredékeket elküldik egyszerre több kutatónak is. We must send yours away for deciphering. Amit a maják életéről tudunk, főleg Diego de Landa ferences szerzetesnek köszönhetjük, aki 1549-ben érkezett Yucatánba. Megfigyelte és feljegyezte a maja képírást, és később megpróbálta spanyolra fordítani írásaiban. Landa lefektette a képírás értelmezésének alapjait, amely szavak és jelzések keveredésén alapul. A maják tudásukat foglalták könyvekbe. Sok mindenhez értettek. A napok, hónapok és évek számolása, fesztiválok rendezése, gyógyítás és az írás-olvasás tudománya. Számtalan ilyen könyvet találtak. Landa szerint csak az ördög szavai voltak bennük, ezért elégették őket a lakosok nagy fájdalmára. Mivel keresztény hitre akarta téríteni a majákat, Landa elpusztította vallási kegytárgyaikat és sok kódexet is elégetett. Pero dime, ¿y qué pasó con la escritura si los libros fueron destruidos? Ám sok írás annak ellenére fennmaradt, hogy a könyvek elpusztultak, mert szerencsére nem csak könyvbe írtak.
Találtak írást emlékműveken, agyaktárgyakon, mint ezen a Yucatán környékén talált tálon. Ez egy részlet a Popol Vuhból, egy maja legendából. A képírást a könyvek elégetése után elfelejtették. Ötven évvel azután, hogy Mosley fotói megjelentek, amelyek a képírás megfejtésében is szerepet kaptak, sok-sok expedíció indult a területre. Ahogy az első képírásokat megfejtették, azt hitték, minden szöveg a vallásra vonatkozik, az idő múlására vagy a csillagok megfigyelésére. Úgy vélték, a majáké békés nép, mely harmóniában él a természettel. 1946-ban olyan felfedezésre került sor, ami némileg megváltoztatta a korábbi képet. Az elméletek drámai változáson mentek keresztül. Joyce Healy fényképész expedícióra indult a Lacandonok által lakott őserdőbe. Healy 2 évig élt a Lacandon indiánokkal, filmezve őket. Észrevette, hogy a férfiak pár napra eltűnnek. Egy templomhoz mentek, de nem követhette őket. Adott nekik puskát egy kevés lőporral, majd elment. Mikor visszatért, azt mondták, a puska jó, de a lőpor elfogyott. Healy adott még lőport, mire az indiánok elvitték őt a templomaikba. Az őslakosok nagy tisztelettel néztek a templomokra, mindegyikben szertartásokat rendeztek. Ahogy Healy szeme megszokta a halovány lámpafényt, látta, hogy minden tele van freskókkal, amelyek teljes díszben ábrázolják a maja főnököket. Ezek az ábrázolások megváltoztatták a majákról kialakult képet. Azelőtt nem láttunk képeket csatáról, fogságról, kínzásról, amiket maguk a maják festettek volna. Időközben megérkezik a szakértők elemzése. Nézzük, mi áll benne. Ez a tűzjele, ez pedig egy rákcsálóé. Majául Haleb, vagy Tepesquintl, de egy hiányzó darab miatt nem ismerhetjük a pontos jelentését. Látszólag egyszerű a fordítás, mégis sok különböző nemzetiségű ember régóta folyó kitartó és aprólékos munkáján alapul.
A maja írás megfejtéséhez a számok révén kerültek közel. A maják a 20-as számrendszerben gondolkodtak. Egyike voltak a 4 kultúrának, amelyek ismerték a nulla fogalmát. Többféleképpen jelezték a számokat. A pontok egyetértek. 1, 2, 3, 4, és az 5-ös egy vonás. A 15 az 3 vonás. A 19 3 vonás és 4 pont. A 20 egy pont, följebb írva, alul a nullát jelző kagylóval. Egy pont, fölötte még egy ponttal a 21. Egy pont a vonás alatt a 25. 2 pont fölül 2x20-at jelent, vagyis 40-et. Egy vonás felső helyzetben 5x20-at jelöl 100-at. Egy pont alatt a 2 nullával az 400. Egy pont alatt a 3 nullával az 8000. 8421. A maják matematikában és csillagászatban jeleskedtek. Kiszámolták a napév hosszát csupán 23 másodpercet tévedve. A Vénusz ciklusának kiszámításában egy napot tévedtek 6000 év alatt. Chichén Itza némely épülete a napi egyenlőséget és a napfordulót jelezte. Ismerték a Mars, a Jupiter és a Szaturnusz körforgását, és ki tudták számolni a napfogyatkozást 33 évre előre. Mindezt könyvekbe jegyezték, és szerencsére kőbe is vésték. ...1921-ben megkezdődött a Palenki 96 írásképjel megfejtése. 1935-ben Enrique Palacios elkészült az első pár darab fordításával. Eric Thompson is megfejtett néhányat 1944-ben, majd Jurij Nyoszorov nyelvész felfedezte a maja írás fonetikáját. 1958-ra az írásképek felét elolvasták. Később Henrik Berlin és Tatjana Praskovryokov megfejtett még 20-at. Linda Shiel és Floyd Ainsbury Peter Matthews-zal megfejtette a királyi családot jelző írásképet. Végül 1990-ben az egész táblát el tudták olvasni. A tábla a Palenki királyi család történetét meséli el, háborúikat és a hatalom átruházását az ifjú királyokra. Köztük volt Pakál, Palenk uralkodója, aki 12 évesen lett király és 80 éves koráig kormányzott. Szertartásaikat az összes maja városban kőbe vésték. Palenkot tanulmányozta a Mexikói Nemzeti Régészeti és Történeti Intézet. 1949-ben egy mexikói régész, Alberto Ruz úgy döntött,
Megvizsgálja a feliratok templomát, élve a gyanúperrel, hogy egy másik épület rejlik alatta. Rúznak feltűnt, hogy a fal nem ér véget a padlónál, hanem tovább húzódik lefelé. Felfedezte, hogy az egyik kőtömbön ékek vannak, amelyek révén elmozdítható. Vamos, más rápido, al mismo tiempo. Con mucho cuidado, con mucho cuidado. Vamos, vamos, vamos. Con mucho cuidado. Con mucho cuidado. Ahogy a követ elmozdították, szűk nyílás került elő, egy titkos átjáró. Amint utat nyitottak az átjáróban, lépcsők tűntek elő. Neki láttak a feladatnak, hogy elhordják a lépcsőket elborító törmeléket. A munka kínos lassúsággal haladt. 3 év alatt 400 tonna törmeléket tudtak kézzel elhordani. A harmadik szezon végére még mindig nem találtak semmit. Úgy vélték, a lépcsőket lezárták, hogy leplezzék rendeltetésüket, de nem tudták, mi lehetett az. ...1952-ben mélyen a cikkurát belsejében dolgozva találtak egy szobát, aminek nem volt kijárata. Pásame la lámpara. Mira. Vamos ahí. Ahí viene. Ahí viene. Sosténle, sosténle, sosténle. Despacio, despacio. Vamos para abajo, que se apoye contra la pared. Contra la pared, contra la pared, contra la pared. Descánsala, descánsala, descánsala. Descánsala. Ahí va. A padlót teljesen elborították a monumentális faragott kövek. Közöttük egy óriási kőtömb domborművekkel. Fantástico. Extraordinario. Con mucho cuidado, con mucho cuidado. Ahí vamos, ahí vamos. Ahí viene. Vámonos, vámonos. Vámonos, más rápido. Ahí va, ahí va, ahí va. Ahí va, ahí va. No se nos vaya a romper. Ahogy centiről centire megemelték a követ, fokozódott az izgalom. Kicsi nyílás rejlett alatta. Vámonos, vámonos. Ahí va acá. ¿Están listos? Ahí, aquí en su lado. Vámonos.
¿Listos? Al mismo tiempo. Ahí va, ahí va, ahí va. Ahí está. Ahí está. Para abajo, para abajo, para abajo. Ahí está. Jálale, jálale todo lo que puedas. Ahí va. Ráakadtak egy király sírjára. Az elsőre, amit egy maja cikkuratban találtak. Az elhantott király Pakál volt. A szarkofág oldalára vésett jelenet a király halálát ábrázolta, és útját a holtak világába. A maják Xibalbának is hódoltak, az alvilág urának. Az alvilág a félelem helye. Mikor a nap a látóhatár alá süllyed, Icamna, a napisten jaguárrá válik. Az alvilágnak 9 szintje van, mindegyik saját istennel rendelkezik. Az ég 13 szintből áll. The earth is flat and ruled by Chaks. A föld lapos és Chaks uralja, az eső istene. A természeti és természet fölötti világ összeér. Folytatódik a tudósok, régészek, íráskutatók munkája. ¿Estrecho? Ve la burbuja. A régészek a modern technika segítségével igyekeznek összeilleszteni az ősi civilizáció darabjait. A több ezer éves épületek maradványai felderíthetők, és számítógéppel térképre is lehet vinni őket. Son muchos los sitios que estamos estudiando. Y contrariamente a lo que se pensó por mucho tiempo. Sok ásatás zajlik, és a rég elterjedt közhiedelemmel szemben nem csak templomok léteztek, hanem igazi városok is. Némelyik hatalmas és sűrűn lakott. A maják nagyvárosokat építettek, némelyiknek akár 40 000 lakosa is lehetett. Fölöttük a főkormányzó uralkodott, az isteni Ahau. A házak színesek voltak, jelképekkel borítva. De elhagyták mindet a 9. és 10. században. Hogy miért, még ma is rejtély. A fenséges városok építésére képes maja kultúra eltűnt. De a maja kultúra, tudás és művészet ma is tovább él,
a mai maják életében, akik összekötik a múltat, a jelent és a jövőt.